Egy újabb videóklippel készülök mára. Ma improvizálni fogok, mert mi van akkor, hogyha nincs nyitva a konditerem? Olyankor meg kell oldani, és szabadon kell választani, hogy töltsük el az edzést. A edzésnek a fontosságára hívom fel a figyelmet. Ezt, amit most csinálok, ezt ne csináljátok utána, mert a megvadult szülők meg fognak benneteket lincselni. Úgyhogy hajrá, most felhasználom a környezetet.